kisember, hóember készül, hóvár épül, oda bent friss kalács készül. Elérkezett december 6-a, kisgyerekek kedvenc napja. Izzák sorakoznak az ablakban, reggelre ajándékot rejt az alja. László Szilvia, Mikulás váró, esik a hónap fejhekben, télapó már elindult, csengő szánkós hangját hallott, a hószarvas vígan fut, mély zsákban sok ajándék, alig bírja az öreg, almadió csokoládé, segítsetek gyerekek! Vegyétek le a nagy puttort, választatok kincseket, s hamarosan télapóka a szánkóról integet. Nehéz után még előtte minden gyermeknek örül, szétosztja az ajándékot, a nagy putton kiürül. Várjuk a Mikulást, jó Mikulás bácsit, jaj de nagyon várom, nem sokára eljön csilingelő szánon, almával, dióval, teli van a zsákja, bőven ér belőle minden topánkába, kis cipőmet kitisztítom fényesre, kiteszem az ablakomba ma este. Ha erre jár a Mikulás, meglátja, tudom, menni jó mélyre a zsákjába. Nincs ott híja a diónak függének, színig tölti mind a két kis cipőjét. Azt hiszem, hogy most virgácsot nem kapok, a Mikulás tudja ám, hogy jó kislány vagyok. Donkó László leselkedő. A Mikulást egy este a sok gyerek megleste, és mit látott, csinálta a virgást. Belerakta puttonyában, jaj csak nem az hozzá. Nagy csizmáját rémezte, azután megfényezte. Mit tett még a puttonyában, a sok gyerek megtudta. Cipőjében minden benne lesz, és holnap reggel lesz ott minden földió, aranyalom a zöld dió. Csakiból lesz valahány, a sok gyermek várja már, az én titkon egy este a Mikulást megleste. Mikulás várás csíp, gyerekek kopogtatnak, vajon mi lehet? Nagy puttony van a hátán, engedjük be gyereket. Kedves öreg télapó, puttonyában minden jó. Almadió magyaró, de csak az kapja jó. Jéni Mária hullóhóval, csillogóval beszórta a szél a tájat, sőt az ágra, kerti fákra. Vérezősből csipkes állat, szép a szél, zúg a szél, télapó is túltatja. Csillagfénye fut eléje, mint meg annyi csöpi lámpa, zenganóta, télapóka, rátalál a iskolákra. Húl a hó, csillogó, véjjel várom a télapó. Osváltásé jön a télapó, puha pihet, mint nyílve, pihen a fád, csüngélve, csengve, közeled egy szár. Tornyos csizmájában télapó üvegne, arca orra piros, mintha festve lenne. Mint cukró fejhecskék, bajuszára szállnak, kacagba nevetve, mint a palintáznak. Télapó szánkóján sok-sok fenyőfácska, a szárnon meg ott van 1000 zseb zsákja. Mi van a zsebekben, megsúgom néktek, szemlészem ajándék a jó gyerekeknek. Mentói Csíva, Mikulás köszönti. Édes kedves Mikulás, köszöntünk most téged, eljöttél az idős, ahogy megígérted. Látjuk, hogy a tartásod teli zsáktól jönnek, rögre nehéz viszonyod, néhány meg egy csöppet. Sok-sok színes ajándék, nyomja fáradt vállal, tudjuk, hogy a világot többször bejárhat. Tudjuk, hogy a számodat olvasik a fűra, néhány darab sütővel, gyűjts előtt az útra. Télapónak szólítják őt, só felér a szakája. Decemberben a világot szánkójával bejárja. Ruhája sem hétköznapi, piros fehér szörnyével. Kezében lesz szép nagy album, tele sok kis fényképpel. Minden képeren kisgyermek csúrolóan osztodat, odaírták a gyereket, mint hogy jó lehet. Repítik az évszarvasok, telipakolt szánkója, miközben ő jegyzeteli, kinek nincs és olyán. Éhes szárnyán ezileg elcsét, babák fények sok szabda, és végül vakantba, sírnak mellé berakja. Szeglédi Gabriella télapó az
a szél, sebesen térlapóka szánkóját, száguld a nagy hómezőkön, el is hadd már húzhatát. Ajándékok szépen sorban, a hatalmas zsákokban, térlapóka becsempészik, a cipőkben sütjönnek. Sietős az útja, nagyon rövid már az éjszaka, várja őt az ablakukban, még sok üres kis csillag. Leglábán csizma, fáradt minden izma. Havas utcán csoszog, hátán úton mozog. A gyerekek szeretik, ajándékot visz neki. Bozsdi Darázs József télapó. Hófehér szakálú öreg bácsit láttam, fügétalmát diót vitt a puttonyában. Megkérdeztem tőle, hová tetszik menni, ezt a sok gyümölcsöt ki fogja megenni. A jó öreg bácsi azt felelte rája, sose búsú hajtás lesz annak gazdája. Felkeresem Jutkát, Marit, Andit, tudom, nagyon várják már a Mikulás bácsit. Nagyon szépen köszönöm, hát sokat